kifejezetten jó kondícióban lévő, annak ellenére, hogy úgy fogták be, mint kóborkutyust. Ez a fajta, a büglő különösen hajlamos arra, hogy elhízzon, tehát az ő táplálással még jobban oda kell figyelni, kontrollálni kell a mennyiséget, amint adnak neki, valamint a minőséget is. Akkor már megtörtént az elhízás, akkor van olyan tápsor, amelyik lefogyasztja a kutyát a kívánt súlyra, annélkül, hogy a kutyának ez különösebb éhezést jelentene. És tekintve, hogy fiatal kutyára, hogy az előbb a fogvizsgálat alapján azt mondtuk, hogy körülbelül másfél éves kutyáról van szó, különösen fontos, hogy visszanyerje az ideális testsúlyt, hiszen ha már most ilyen túlsúllyal rendelkezik, akkor a későbbiekben ez előrevetítheti izületi problémák, keringési problémáknak a fellépését. Én továbbra is azt mondom, hogy feltétlenül jobb minőségű tápsorokat választ, és olyan fogyókúrás tápot, ami majd segít az ő ideális testsúlyát elérni. Jó, hát a házi kosztból azt nagyjából én nem javaslom, mert mi ugye kicsit másként eszünk azért fűszeresebben, mint ők, meg a legjobb mindig leutánozni, ahogy a természetben a vadmacskák mai napig táplálkoznak. Ma már vannak olyan tápsorok, amik nagyon hasonló összetételű és arányú összetevőket tartalmaznak. Ezekben olyan arányban van benne a hús, a növényi rostok és egyéb vitaminok, ásványanyagok, ahogy most is megtaláltak még a természetben, és ezek a tápok olyan arányba tartalmazzák a szükséges mikro-makroelemeket, ásványanyagokat, hogy a szőrbőrképletek, az emésztése, a mozgásszervi problémák ne jelentkezzenek, izületek szépen kifejlődjenek, a növekedés megfelelő legyen, és akkor egy nagyon szép egészséges felnőtt cicája lesz. Most egy icipicit messzebbre jöttünk Budapestről, de be akarjuk mutatni a nézőknek, hogy idézőjelben Magyarország egyik lenti szegletében ugyanúgy működik egy állatorvosi ellátás, és itt ugyanúgy azokat a nézeteket képviseli az állatorvos, mint amit az Ebugatta műsorban megszoktak. Hoztak egy kutyust és egy cicát is önhöz, és nagy örömmel hallottam, hogy mind a két gazdának azt javasolta, hogy száraz eledellel letessék a kutyáikat. Örülök, hogy így látja, hogy igyekszünk hasonlóan dolgozni. Ez az én személyes, nem, de akkor örömmel hallom, hogy a legtöbb kollega is, és én is úgy tudom, hogy sok kollégám azt preferálja, hogy elsősorban száraz eledellel etessük őket, így készítve őket a rágásra. Ennek az a gyakorlati haszna, egyrészt a fogváltáskor jelentősen segíti és meggyorsítja a fogváltást. A másik előnye, hogy késlelteti a fogkőnek a kialakulását, időben jelentősen eltolja, hiszen ezzel én csak ilyen konzerves, meg ilyen pépes tápoknak hívom ezeket, ott nem készítik a kutyát rágásra, csak habzsolja, nyeli, és plusz még ezeknek a konzerveknek a ételmaradványai is ott maradnak, meg még a nyálképződés, és sokkal hamarabb kialakulnak a fogkövek, aminek a veszélyt mindenki gondolom tudja a humán viszonylatból is. Nagyon fontos, hogy alaposan tájékoztassuk a tulajdonosokat. Egy kicsit mindig összekötöm én ezt a humán vonallal, sajnos az embereknél is az utóbbi időben jelentősen megnőtt az enterális betegségeknek a száma. Ez valószínűleg köszönhető annak, hogy az élelmiszerünkben megjelentek olyan adalékanyagok, tartósítószerek, stb. Lehet, hogy ez most valakinek nem tetszik, de akkor is kimondom, amik bizony fokozzák a veszélyt, hogy egyre gyakoribbak az ilyen egészségügyi panaszok az embereknél. A kutyatápgyártás során is hasonlókról lehet beszámolni, elég sokan foglalkoznak most már kutyatápgyártással. Ezért próbálok itt mindenkit meggyőzni, ez tényleg egy pár percet igénybe vesz, még elmondjuk, hogy miért fontos az, amit mi képviselünk, hogy lehetőleg a természeteshez legközelebb álló összetételű tápsorokat válasszák. Vissza kell menni az időbe, a kutya kb. 14 000 éve létezik mellettünk, ugye valamikor ők közös őssel rendelkeztek a farkassal, és azért a farkasok mai napig köszönik szépen, megvannak, jól vannak. Én még kövér farkast a természetben nem láttam, elhízott kutyát annál sokkal többet sajnos. Tehát ezért mondjuk el mindig a gazdáknak, hogy miért fontos a kiegyensúlyozott, egészséges táplálkozás, és próbáljuk leutánozni azt, amilyen összetevőkben a mai napig ez megtalálható a vadonban. Ilyenkor kihangsúlyozzuk az életkorra lebontott szerepet is, kezdve a vemhes szuka táplálásától egészen a késő öregkorig, hiszen minden életkornak megvan a maga sajátságos élettani adottsága, amihez, hogyha alkalmazkodunk és megpróbáljuk a
ahhoz hozzárendelhető szükségleteket biztosítani, akkor a kutyánk egészségesebb, hosszabb életű lesz, tovább lesz mellettünk, és sokkal több örömünket leljük benne. Nagyon sokszor sajnos csak akkor fordulnak a gazdák ilyen tápügyletekben segítségért, mikor valami külső problémát tapasztalnak a kutyán, vakarózik a kutya, megváltozik a széklete, egyéb testi tünetek jelentkeznek rajta. Ilyenkor miket tudnak tanácsolni, milyen alapanyagú tápokkal érdemes etetni, és miért jó, ha váltunk, és esetleg van erre valami diéta? Ugye a tapasztalatunk az, hogy valamikor kezdődő viszonylag egy páran meg is fogadják ezeket a tanácsot, és elkezdik ezeket a jobb minőségű tápokat adni, és aztán vagy kényelmi okok, vagy anyagi okok miatt néha sajnos választják ezeket a olcsóbb árfekvésű tápsorokat, amiknek aztán nem azonnal, mert az allergia nem mindig jelentkezik azonnal. De valamikor ez több hónap vagy több év szükségeltetik, tehát nem azonnal fog vele szembesülni, hanem azt hisz, hogy jaj, de jó, hát csak olcsóbb tápot adok a kutyámnak, az nem baj, hogy többet kell belőle adni, mert nem mindig számolnak utána. De itt aztán közösen ki szoktuk számolni, és tényleg szinte majdnem fél éve kijön az, hogy ugyanazért a pénzért lehet minőséget adni. Nagyon sok gazda azért nem etett táppal, mert azt mondja, hogy nem igazán élvező a kutya, hiszen ugyanazt a kis szemcsék falatokat látja. Hogyha ezen szeretnének változtatni, csak már a kulináris élvezetek miatt, már hogy a gazdának ugye jobban tetszen ez, tud változtatni tápfajtákon belül? Természetesen tud, bár én mindig elmondom, én is úgy tanultam a nálam tapasztaltabb és okosabb kollégáktól a kutya monodiétás állat, ugye, ami azt jelenti, hogy egész életében ugyanaz a táp ízen el van, hiszen a természetben is a farkasnak egész életében ugyanaz a 2-3 fajta zsákmányállata van, és soha nem reklamál emiatt, hanem ragyogóan éli a kis életét. Ez az igény, akkor természetesen van erre lehetőség, hiszen ma már van egy csomó olyan táp, ami nem tartalmaz baromfifehérjét, de mondjuk van nyúl, atlanti-óceáni lazac, new-zélandi bárány, sőt most már megjelent olyan a piacon, hogy struc húst tartalmaznak, ami szintén nagyon egészséges ilyen szempontból, mert egyelőre jelen pillanatban nem tudunk róla, hogy azzal szembe allergia merült volna föl. Érdemes az életkorra is odafigyelni. Vannak ezek a senior tápsorok. Saját tapasztalatom is, meg megfigyeltük, és a gazdák is beszámolnak róla, hogy nagyon jót tesz az idős kutyáknak. Kedvük is jobb lesz, játékosabbak lesznek, fölvidulnak, a szőrük is még fényesebb lesz. Tehát nagyon pozitív a visszajelzés a jó minőségű senior tápokról, aminek természetesen már egy kicsit visszafogottabb a fehérje tartalma, hiszen ezek a kutyák már nem élnek annyira fizikailag aktív életet, mint egy fiatal erjeteljében lévő állat. Ők ugyanúgy már kicsit visszahúzódottabbak, ugye, és ennek megfelelően az ő energiaigényükhöz igazítva vannak összeállítva az összetevői. Down, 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 down.